Több száz demokrácia párti tüntető gyűlt össze Hongkong nemzetközi repter előtt vasárnap, akadályozva az utasok bejutását a terminálra, ezzel is ráirányítva a figyelmet a térségre, amely az elmúlt évtizedek legnagyobb politikai válságával küzd. Nem félek a veszélytől, akik most az utcán vannak, tisztában vannak vele, hogy bármikor letartóztathatják őket. Az nem mentség, hogy veszélyes kimenni tüntetni, nem hagyhatjuk elesni Hongkongot, mondta egy 15 éves demonstráló. A hongkongi vasúti társaság a kormányzat és a reptéri hatóságok kérésére leállította a reptérre vezető vasúton a forgalmat. Több tucat buszjárat sem közlekedik. A hongkongi brit konzulátus előtt is tiltakozók gyülekeztek vasárnap hajnalban, az elmúlt éjszaka erőszakos cselekményei után. Éjjel ugyanis vízágyúval, könnygázzal és gumilövedékekkel lépett fel a rendőrség a tömeggel szemben. A különleges közigazgatási státuszt élvező Hongkongban idestova 3 hónapja tüntetnek. Eredetileg az azóta már felfüggesztett a kiadatási törvény módosítását célzó tervezet miatt. A demonstráció mostanra kifejezetten a Peking által támogatott hongkongi kormányzat ellen fordult.